Sziasztok! Én Eged Andor vagyok az EAGRO Kft-től. Segíts nekem megfejteni egy rejtvényt, kérlek. Olyan problémába kezdek beleütközni gyakorlatilag a YouTube csatornámon, amit hát egyéb más fórumokon, ami teljesen független a mezőgazdaságtól, akár telefonhívők, akár egyes automárka hívők, itt is kezdi felütni a fejét a dolog. A következőről van szó. Azt kezdem észrevenni, ahogyan a már említett esetleg telefonmárka vagy automárka hívők között, hogy az egyik valamiért becsmérli, maradjunk talán itt, hogy becsmérli a másikat, és hogy milyen rosszul döntött, és a többi, és a többi. Na most a következőt vettem észre a saját YouTube csatornámon is, hogy amikor felrakok egy ekés videót, akkor gyakorlatilag feladatom már válik, hogy a különböző, hát megmondom őszintén, hogy nem szeretem ott tartani, inkább törlöm azokat a kommenteket, amiket maradjunk úgy, hogy kommentelőknek hívom, azok a kommentelőknek írnak oda, akiknek valamiért úgy érzik, hogy kötelességük azt megtenni, hogy akik, ha felrakok egy szántásos ekés videót, akkor azt valamiért becsméreljék, valamiért lenézzék, valamiért degradálják. Ezeket a kommenteket én eddig töröltem, mert nem szeretem azt, hogy ha a csatornán egy ilyen nem feltétlen méltó vita van. Tehát ennyi. Ezt a jövőben is meg fogom tenni egyébként. Nem feltétlen a videó minőségéről van itt szó, természetesen tudom, hogy van hova fejlődnöm, hanem arról van szó, hogy magát a szántás tényét becsmérlik. A túloldalt, amikor viszont felrakok egy akár egy talajlazítós videót, akár egy grúberes videót, a túloldalt ezen nincsen meg. Nem tudom, hogy ezek a kommentelők szerinted miért, milyen frusztráció miatt, vagy akár szakmai megalapozottság miatt teszik azt, amit tesznek, illetve akik szántanak, ők vajon mi miatt nem foglalkoznak azzal, hogy ahova grúbert vagy talajlazítót viszek, hogy ők miért azt a talajművelési formát, talajművelési technikát választották, illetve végzik. Ezt ugyanezt meglátom, vagy megtalálom hasonlóan, hogy egyik telefonmárka ebben hisz, hívő ebben hisz, ez egyik automárka hívő ebben hisz, és becsmérli a másikat, akinek viszont az a telefonja, az az autója van, és a többi, ő nem foglalkozik a túloldallal. Számomra ez érdekes kérdés, ha tudod a választ, köszönöm, hogyha megírod. Most pedig kápolnásnyékre érkeztünk meg, ahol is egy healthy SPB Titanzé váltva forgatóekét fogunk beüzemelni 5 fejes kivitelben, úgyhogy ez egy viszonylag ritka dolog. Nagyon várom már, hogy odaérkezzünk, illetve kimenjünk a területre, úgyhogy köszönöm szépen, hogyha az előző kérdésre válaszolsz, illetve a videót pedig köszönöm, hogyha tetszik, akkor lájkoljátok, köszönöm szépen, hogyha megosztjátok, és hogyha arra érdemesnek tartjátok a csatornát, akkor iratkozzatok fel, parancsoljatok, sziasztok! Hol a vége? A gépezet, ami mozgatni fogja, itt van bent, megnézzük. Egy New Holland 70-60, 210 lóerővel. 3 évvel ezelőtti 3-as titáneke. Most pedig egy 5-ös titáneke. El is indultunk. Na most húzzuk ki az első sort. Most jövünk visszafelé. Tehát egy 5 fejes healthy titáneke. A második sorát húzzuk vele. Egy New Holland 70-60-assal.
7,8 km/h-val.